Ma az 1848-as forradalom és szabadságharc 165. évfordulójára alkalmából ezt ünnepelve gyűltünk össze. Részben ez az emlékezés perce, részben azt gondolom ez az ünneplés perce is. Emlékezünk a forradalom és szabadságharc eszméjére, és ünnepeljük ezeket az eszméket. Ünnepeljük ezeket az értékeket, amelyekért akkor honfitársaink kiálltak, és amelyek még ma is visszaköszönnek, amelyek még ma is számunkra fontos eszmék és fontos értékek. A forradalom nem csak azért volt kiemelkedő esemény, mert meghatározta a magyar történelem és a magyar társadalom fejlődésének következő évtizedeit, hanem azért is, mert olyan célokat tűzött ki, amelyek akkor, ma és reméljük a jövőben is követendő célok lesznek. De az 1848-as forradalomnak amerikai vonatkozása is van. Mindannyian tudják, és azt gondolom mindannyian szívesen emlékezünk arra, hogy Kossuth Lajos 1951-52-ben Amerikában a magyar forradalmi eszme támogatása céljából egy nagy sikerű utat szervezett, és talán kevesebben tudjuk, vagy ritkábban emlegetjük, hogy az 52-es ohiói beszédében olyan demokratikus alapelveket fogalmazott meg, amelyek azóta is visszacsengenek, akár Magyarországon, de még inkább az Egyesült Államokban. Köszönhető ez persze Lincoln elnöknek, akikről idén oly sok szó esik, hiszen az ő későbbi Gettysburgi beszédében jelent ez meg. És engedjék meg, hogy ezt angol nyelven idézzem, mert sajnos ezt gyakrabban idézzük angolul, mint magyarul. All for the people and all by the people. Nothing about the people without the people. This is democracy, and this is the ruling tendency of the spirit of our age. És hadd tegyem hozzá, hogy this is the value that we both share in Hungary and in the United States. A mai nap egy különleges nap. Emlékezünk egy fontos történelmi eseményre, ezért én szeretném felhívni mindannyiukat arra, hogy ma, különösen ma fogadjuk meg azt, hogy a demokratikus értékekért itt, otthon vagy bárhol a világon, igenis a jövőben is tenni. Köszönöm szépen a figyelmüket, és köszönöm még egyszer, hogy becsületében mindenkit. Március 15-ére emlékezünk, és az 1848-as forradalmat ünnepeljük ma. 160 év távlatából úgy emlékszünk a szabadságharcra és a márciusi napokra, mint kimagasló történelmi eseményekre, de úgy is, hogy maradandó eszmék és ideálok szimbólumára. Olyan eszmék és ideálok ezek, amik a mai magyarság számára is hasznos
és időszerű leckéket és útmutatókat szolgálnak. Én is szólok Andráshoz hasonlóan a Kossuth és Lincoln közötti kapcsolatról. Hollywoodban az idei Oscar-díjazáson a Lincoln film volt kimagaslóan sikeres. Mint amerikaiak, mint ennek az országnak a polgárai, úgy nézünk vissza Lincolnra, mint az amerikai szabadságharcosra, a demokrácia védőjére és ápolójára. Ha viszont mint magyarok gondolkozunk a történelemről és azokról az eszmékről, amik a történelmi változásokat befolyásolták vagy okozták, akkor a gondolkozás Lincolnról röviden Kossuthhoz vezet. Lincoln az emberi szabadság harcosa volt, a demokrácia fáradhatatlan bajnoka, az, aki Gettysburgben beszélt arról, hogy a demokrácia a legnemesebb állami forma. Government of the people, by the people, for the people. Minden amerikai iskolás gyerek ismeri ezt az idézetet. Csak azt nem tudják, hogy évekkel ezelőtt Kossuth Lajos volt az, aki hasonló módon jellemezte a demokráciát. Kossuth Ohioban, Columbus városában beszélt 1852. február 7-én, és ezt mondta: The spirit of our age is democracy, all for the people and by the people. Nothing about the people without the people. That is democracy, and that is the ruling tendency of the spirit of our age. A történészek szerint Lincoln, mint fiatal ügyvéd és kezdő politikus, Kossuth minden lépését követte, mikor Kossuth Amerikában szónokolt az 50-es években. És Kossuth eszméi nagy hatással voltak a jövőbeli elnökre. Lincoln szavai Gettysburgben is, és azóta is jellemzi, tükrözi az amerikai demokrácia alapvető fogalmát. És érdekes átgondolni, hogy Kossuth szavai milyen módon befolyásolhatták Lincoln fogalmazását Gettysburgben, az amerikai polgárháború legvéresebb csatamezőjén. Az 1848-as forradalom a 19. század kiemelkedő történelmi eseménye volt. A 20. század közepén, 1956-ban ismét történelmi leckét szolgáltattak a magyar fiatalok, diákok, munkások, írók és költők. Március és október, 48 és 56 arra emlékezteti a magyarokat mindenhol, hogy a szabadság nem ingyenes, és hogy milyen áldozatokat követel. Petőfi Sándor nemzeti dal. Talpra magyar, híja haza, itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk vagy szabadok? Ez a kérdés, válaszatok. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnan indítank ember, ki mosta kell, halni nem mer, kinek drágák hongyélete, mint a hazabecsülete. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard. És mi mégis láncot hordunk, ide veled régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Is Kossuth relevant today? First of all, I would like to thank all of you for joining us this afternoon. By participating with us, you are continuing a tradition that extends back to Lajos Kossuth's highly acclaimed trip to the United States. Kossuth was only the second non-American to
to address the United States Senate and the House of Representatives. I would be remiss if I failed to mention that it was the American-Hungarian Federation that commissioned the bust of Kossuth and presented it to the American people for placement in our nation's capital recently. From the moment he set foot on American soil, Kossuth was enthusiastically received. His reception in New York was only equaled by the reception that had earlier greeted George Washington and Lafayette. During his extended tour of the United States, Kossuth delivered more than 300 public addresses and lectures, including his famous speech in which he stated, and I apologize, this is the third time I hear it today, all for the people and all by the people, nothing about the people without the people. That is democracy, and that is the ruling tendency of the spirit of our age. These words were uttered by Kossuth over a decade before President Abraham Lincoln's famed "For the People, by the People" speech given in Gettysburg in 1863. Lincoln, who met with Kossuth, eloquently referred to Kossuth as the most worthy and distinguished representative of the cause of civil and religious liberty on the continent of Europe. The other day, someone tried to convince me that commemorating the Ides of March had somehow lost its luster and relevance, as Hungary is now a free and independent country. Are Kossuth and Hungary's noble quest for freedom really less relevant today? I respectfully and vigorously have to say no, for three reasons. First, Kossuth and Hungary's cause stood for universal principles of freedom and democracy. These principles are as relevant to us as they were for the generations living in the 19th century. We must jealously guard them. The veneer, as the late Tamás Lantos observed, the veneer of civilization is paper thin. We are its guardians, and we can never rest. Second, Kossuth inextricably ties Hungary and the United States together. His trip to the United States is part of the history of both countries and served to strengthen the emotional and historical ties of the two countries and the two nations. As Hungarian Americans, it is incumbent upon us to know this history, pass it on to our children so that these ties are never weakened. Finally, Kossuth is a remarkable example for us to follow. Remember Lincoln's words: most worthy and distinguished representative of the cause of civil and religious liberty. We unfortunately still have unresolved issues to address, as liberal democracy has yet to grow strong roots everywhere in Central and Eastern Europe. Indeed, intolerance toward religious and national minorities shamefully and surprisingly still flourish in some places. One only needs to consider the Székely flag dispute, denial of Hungarians' request for autonomy, or the alarming proposals to redistrict, that is, to eliminate the Hungarian administrative units of the Székely region in Romania, or the violence against Hungarians who speaking in their mother tongue in Serbia, or the discriminatory language and citizenship laws in Slovakia, or rising anti-Semitism. I could go on. And this is where Kossuth's championing liberty and democracy comes into play. We must follow his example. We must educate the public in our communities about these critical, important matters. We must educate to dispel faulty information about Hungary and Hungarian history. We must vigorously support policy that will promote liberal democracy, civil societies, and minority rights. Kossuth and Hungary of 1848-49 are indeed relevant today, and that's why we're here, and that's why I thank you for coming.
csatára a sereg, előre, süvít a golyó, cseng a kard, ez lelkesíti a magyar. Előre, föl az zászlóval magasra, egész világ hadd láthassa. Előre, hadd lássák és hadd olvassák, rajta szent szó van, szabadság. Előre. Aki magyar, aki vitéz, az ellenséggel szembenéz. Előre, mindjárt vitéz, mihelyt magyar, ő és az Isten egyet akar. Előre. Véres a föld, lábam alatt, lelőtték a pajtásomat. Előre, én se leszek rosszabb nála, berohanok a halálba. Előre. Ha lehol két kezünk is, ha mindjárt itt veszünk is, előre, hogyha el kell veszni nosza, mi veszünk el, ne a haza, előre. Megy az otthon a katona, zúg a vihar, foly a szél, zúg, búg, foly a szél, a katona sose fél. Mitől félnek kezébe kard, gonoszaknak odaláb, tiltól odaláb, sose bántsák a haza. Tisztelt vendégek, remélem hallani lehet. Kedves barátaim, hölgyeim és uraim! Köszönetet szeretnék mondani az Amerikai Magyar Szövetségnek, a szervezőknek, Koszorús Ferenc barátomnak, ugyanis a mai felkérésük számomra egy megtiszteltetés. Most megértésüket szeretném kérni, hogy én nem annyira ünnepi beszédet szeretnék mondani, hanem inkább beszélgetni röviden március 15-éről, és szintén megértésüket kérem, hogy egy ilyen hosszú program után még az én beszédemet is meghallgatják. Elsősorban kezdeném a személyes élményekkel, hogy valahol március 15-ét ember közelbe tudjuk hozni. Az én esetemben például, mint azt hiszem több jelenlévő hasonló élményeket élt át, kisgyerekkorunkban már otthon, az iskolában, március 15-éről legendákat hallottunk, esetleg családnak felmenőinek egykori részvételéről, történeteket hallottunk, és az iskolában is nagyon sok szó esett annak idején, március 15-éről. Eljött 1948, amikor a centenáriumot ünnepelte az ország. Ebben az időben a második köztársaság már haldoklóban volt, a szovjet megszállás alatt lévő országban a kommunizmus egyre jobban nyomult előre, és talán abban az időben már nem is volt általános ünnepnap és munkaszünet március 15-én. De az iskolákban még nagy ünnepségeket rendeztek. Nyíregyházán például a tanítóképzőnek a gyakorló iskolájában, ahol én akkor általános iskolás voltam, egy később nagyon hírneves irodalomtörténész Cine Mihály mondta az ünnepi beszédet, ő végzős tanítóképzős volt akkor, és emlékszem, hogy azzal kezdte a beszédét, mit kíván a magyar nemzet. Ennek akkor nagy politikai jelentősége volt természetesen. 1956-ban pedig, 8 évvel később, amikor a diákság a 14 vagy a 16 pontot megfogalmazta, ugye akkor a példa szintén a márciusi 12 pont volt, az volt a kiinduló pont. Sőt, miután kivágták a vörös csillaggal díszített kommunista címert a magyar zászlóból, rögtön előkerült a Kossuth címer. És ahol tömegek összegyűltek, ahol tüntetés volt, ahol utcákon fölvonultak, mindenki a Kossuth nótát énekelt.